ennek az egész videó és interjú sorozatnak az volt a lényege, hogy valami őszinte képet nyújtsak a következő nemzedékeknek arról, hogy mit jelent ma énekesnek lenni. Aztán ez kibővült azzal, hogy mit jelent fachot találni, mit jelent műfajt találni. És ehhez rögtön az első évadban segítségül hívtam nagyszerű énekeseket minden műfajból, az opera, az operett és a musical világából. Aztán bevontunk híres énekeseket, akiknek bizony senki nem gondolná, milyen rögösen indult a pályájuk. Bevontam tanárokat, bevontam kollégákat, hogy mindenki egy teljes képet kapjon arról, hogy mekkora küzdelemmel jár az, hogy magunkra találjunk. És mindeközben én is bejártam egy hatalmas önismereti utat, aminek most elértem a végső állomásához, és tulajdonképpen bármilyen ironikus, most kell a leghúsba vágóbban őszintének lennem magammal is, és a közönségemmel is, a választott közönségemmel is. Mert azt gondolom, hogy így lehetek hasznos mások számára. Talán többen emlékeznek arra januárban, amikor már a Covid második hulláma zajlott, kis módszertant ajánlottam mindenkinek, hogy tarthatja karban magát, hogy készülhet fel azokra az időkre, amikor egyszer csak egy csettintésre elmúlik ez az egész, és újra énekelhetünk, és a közönség előtt bemutathatjuk a tudásunkat, számot adhatunk, hogy mit fejlődtünk ebben a másfél évben, ami alatt mindenki arra volt kárhoztatva, hogy egyedül dolgozzon. Akkor még januárban nem sejtettem, hogy alig egy hónap múlva nekem is szembe kell néznem, és élesbe próbálhatom ki a saját tapasztalataimat, tanácsaimat, hogy lehet ezt az egészet túlélni, hogy lehet túlélni, mint ember, és hogy lehet túlélni, mint énekes. Február végén szerencsétlenségemre találkoztam a Covid-nak az angol variánsával. Sose felejtem el, február 16-án a férjem valószínűleg kiszámoltuk, hogy ő megkapta és hazahozta nekem, és sajnos a következő napokban továbbadtam több kollégának is. Érdekes, hogy mikor megkapjuk azokat, hogy milyen tünetek várhatók, milyen nehezen ismeri fel az ember saját magán, és mennyire védekezik, hogy nem, én minden óvintézkedést megtettem, hiszen vigyázok magamra, állandóan fertőtlenítek, és maszkot hordok. És ez volt az első nagy csalódás, hogy maszkba kaptuk el, és maszkba adtuk tovább. És először szembesültem azzal, hogy ránk énekesekre másfajta szabályok érvényesek a Covid-dal kapcsolatban, mint az átlag halandóra. Aki, hogyha fölvesz egy maszkot, akkor nyilvánvalóan védett, mert nem beszél emelt hangon, nem áramoltatja ki a levegőt a tüdejéből 60 km/h sebességgel, és ezért nehezebben fertőz meg másokat. Mi borzasztóan könnyen megfertőzöttünk, és adtuk tovább, és az volt az első tapasztalat, hogy rendkívül különböző tüneteket produkált, nyilvánvalóan ugyanaz a vírus. És először szembesültem azzal, hogy nem rendelkezem elég információval azzal, hogy fölismerjem a saját státuszomat, azt, hogy megóvjam a többieket, és hogy egyáltalán mit kell tennem. Mindaz, amit hallottam a médiába, vagy tapasztalati útján, egyszer csak szertefoszlott. És a nagy önbizalmammal, nagy tudásommal nem tudtam, hogy mihez kezdjek. És természetesen a lázat csillapítottuk. Még egy olyan probléma is előállt, hogy az aznapi tesztem negatív volt, mikor már sejtettem, hogy beteg vagyok. Tehát semmiféle szabály nem volt érvényes, és ez az embert nagyon nagy fokú félelemmel tölti el. És azért gondolom, hogy ilyen részletesen megosztom ezt az egészet, mert azt gondolom, hogy korán sem vagyunk túl az egészen. Előfordulhat, hogy lesz egy 4., 5., stb. Akármilyen hullám, és nem elégséges az a tudás és az a felkészülés, amivel rendelkeztünk. Természetesen ilyenkor az ember bekerül egy ilyen alagútba, csillapítja a lázát, próbál hurut oldani, hogy az égő érzés a torkába vagy a légcsövébe megszűnjön, és ez egy olyan 5-6 napig tulajdonképpen működött is, és úgy viselkedett ez az egész dolog, mint egy standard influenza. Majd a 6. napon egyszerűen én azt éreztem, hogy halálosan rosszul vagyok, és segítséget kértünk egy ismerős orvoshoz, aki azt mondta, hogy azonnal menjünk be a László Kórház Covid ambulanciájára, de amíg az autóval beutaztunk, mert nem Budapesten élek, hanem 28 km Budapesttől, míg beértünk,
azt kellett megtapasztalnom, hogy soha az életben nem voltam ilyen rosszul, pedig átestem mindenféle kevésbé rossz és nagyon rossz indulatú betegségeken, a halálfélelemnek és a megmagyarázhatatlan rosszulétnek az ilyen bugyrait sose tapasztaltam. És a László Kórházban föl voltak erre készülve, tehát ott már közölték velem, hogy ez nem csak egy sima influenza, hanem ennek olyan idegrendszeri tünetei vannak, ami megtámadja a vérnyomást, ami a gyomortájékon, vagy a szív környékén olyan panaszokat okoz, amivel az emberek még nem szembesültek. És azt kellett látnom, hogy az első alkalommal, amikor sorba álltam a Covid ambulancián, akkor nálam idősebbek voltak elölült szájjal, illetve a sokak által ismert pulzoximéterrel, és álltak sorba, hogy megvizsgálják őket, és csak a legjobbakat tudom mondani a László Kórház Covid ambulanciájáról, ahol tényleg nagyon komolyan vették a tüneteimet, és elküldtek vérvételre és CT-re, ahol megállapították, hogy a covidos tüdőgyulladás elindult, és egy hatalmas adag szteroidlökettel kívánták ezt megállítani, mert mondták, hogy sajnos már fekvőhely csak azoknak van, akik akútan fuldokolnak. És ez volt az első jó és rossz hír is, hiszen nem kellett bekerülnöm ebbe a falaszterbe, amit a kórház mindig képvisel, de azt láttam, hogy nagyon nagy a baj. És hétről hétre vissza voltam rendelve kontrollra, és az volt a félelmetes, hogy az következő héten a saját korosztályom volt, mellettem elléulva, elszürkülve, a sorban állva, hogy valaki foglalkozzon velük, és a következő hetekben egyre fiatalabbak, még végül aztán a fiam korosztálya, a 20-as évekbeli fiatalok is ugyanilyen rossz helyzetbe kerültek. És itt aztán ütközött az a tapasztalat, hogy a fiatalokat nem teríti le az egész, és senki nem mondta, hogy ez az első stáció csak, és innen még már csak sokkal nehezebb dolgok várnak az emberre. És aztán jöttek a hírek, volt kollega, akitől el kellett búcsúznunk, aki hiába küzdött az életéért, és egy ilyen híg iszonyat vett mindenkin erőt. És azok a keretek, amiket próbáltam én is előre mondani, hogy gyakoroljunk, hogy foglaljuk el magunkat, az egyre nehezebben volt teljesíthető, de mivel én saját magam végeztem ezt a kísérletet magamon, én végig énekeltem. Tehát a legrosszabb állapotomban is oda kényszerítettem magamat a zongorához, és napi 1 órát minimum skáláztam. És utóbb derült ki, hogy ez lehetett a kulcsa annak, hogy bár elindult a covidos tüdőgyulladás, de hegesedés és maradandó nyom nélkül átvészeltem az egészet. Tehát tulajdonképpen az az orvosi instrukció, hogy hát lehetőleg kíméljük magunkat, és ne dolgoztassuk a tüdőnket, amikor gyulladásban van, kicsit megfordult a tapasztalatomban, és végül is utólag azt kell mondjam, hogy helyesen mondtam, hogy gyakorolni kell. Mentálisan is nagyon sokat segített. És ahogy telt az idő, és végre sok-sok hét után negatív lett a teszt, úgy a hivatalos orvoslás azt mondta, hogy hát meggyógyult, kedves paciens, a vérképe jó, a tüdő CT-je jó, a röntgene jó, minden rendben van. Miért érezzük magunkat mégis rosszul? És akkor ugye a Google a barátunk, mindenki elkezdte görcsösen keresni a post-covid tüneteket, és egy olyan helyzetbe futottunk bele, hogy erről nincsen tapasztalat, erről nincsen feljegyzés. A modern orvostudomány külön szervrendszerek szerint kezel minket, kezeli a torkunkat, vagy kezeli a gyomortüneteket, de holisztikusan, hogy a torkod azért fáj, mert a gyomorszájad kinyíl és refluxod van, és ez az egész egy komplett rendszer, és ez még az idegrendszerre is hat, ezt csak sokadik nekifutásra tudtuk megtanulni, hogy hova forduljunk, és nekem kontrollcsoportom is volt házon belül, mert ugye a férjemmel együtt kaptuk el ugyanazt a vírust, ő szuperterjesztő volt, de nem volt az akut szakaszban nagyon beteg, tehát saját magunkon kellett kikísérletezni, hogy mi sikerülhet. És bevallom, hogy oly mértékig hetek teltek el, és a kiadó gyógyszerek nem használtak, és az ember rémülten tapasztalta, hogy nem tud memorizálni, vagy mindennek a memorizálása 5-ször annyi időbe kerül. Ez nagyon sok kollégám mondta. Mindenkinek hullik a haja, az a száraz gyulladás a torokban és a nyálkahártyában nem múlik. Az éneklőszervek
nek a hiába nincs rajta gyulladás, egyszerűen a terhelhetősége nem ugyanaz, mint korábban, és hát hova forduljunk. És így jutottam arra a megoldásra, hogy én bizony a hagyományos orvoslás mellett természetgyógyász segítségét is igénybe vettem, és most nem szégyellem elmondani a nevét, és ez itt a reklám helye. Attilának hívják, egy sok-sok éve már praktizáló természetgyógyász, aki nem csak engem vagy minket, hanem sok énekes kollégámat már régebb óta kezelte, és sokkal komplexebb eredményt tudott elérni, mint az, hogy az ember bevesz egy külön gyógyszert a refluxra, vagy bevesz egy külön köptetőt, és utána a tünetek ugyanúgy visszatérnek. És még egy tapasztalatot szeretnék megosztani, ami az első munkámmal kapcsolatos Covid után. Én azt gondoltam, hogy én tulajdonképpen egészséges vagyok, hiszen hónapokig gyakoroltam itthon, és elfelejtettem azt felmérni, hogy milyen az igazi terhelés. És Franciaországban volt szerencsém egy csodálatos munkában részt venni a Rohani operában, egy új szerepet, Verdi Simon Boccanegrajából a női főszerepet énekeltem, és arról vagyok híres, hogy több nyelven, szimultán, rendkívül jól reagálok, az instrukciókat nagyon gyorsan, bármilyen nyelven fel tudom használni, rögzíteni, azonnal tudom használni, ezt úgy mondják, hogy valaki slágfertig. Ez az egyik előnyöm volt mindig, sosem voltam fiatalabb koromban arról híres, hogy tökéletes énektechnikám van, de az, hogy nagyon jó velem dolgozni és nagyon jó együttműködni, az így volt. És az első hetekben kellett azt megtapasztalnom, hogy ha több nyelven szóltak hozzám, akkor nem tudta az agyam elrendezni egyszerűen a nyelveket. Volt, hogy leblokkoltam, vagy egy másik nyelven tudtam csak válaszolni, nem úgy, ahogy hozzám szóltak. Soha az életben nem fordult elő, és nem gondoltam, hogy kezdődő demenciáról van szó. És akkor elkezdtem beszélgetni kollégákkal, csak ez a csoport, akivel én felléptem, senki nem volt covidos, de a nemzetközi mainstreamben levő kollégáim között többen is voltak, és akkor így Messengeren, hogy igen, ugyanezeket a tüneteket tapasztaltuk, vagy hogy azt gondoltad, hogy rögzítetted a zenei és a színpad instrukciókat, majd egy nap vagy 2 nappal később nem tudtál semmit előhívni. És azt lehet látni, hogy úgy támadja meg a mentális funkciókat, hogy azt, amikor egy széles spektrumot át tudtál látni, uralni tudtad, ez az uralás szűnt meg. Nagyon könnyű azt mondani, hogy hiszen 1 év, másfél évre kikerültünk a gyakorlatból, de az a tapasztalatom, és másoknak is az a tapasztalata, hogy ez ennél egyel bonyolultabb, és neurológussal való beszélgetés után mindenki minimum fél évre prognosztizálja azt, hogy ezek a képességek részben vagy egészben visszanyerhetők. Ez azért nagyon nehéz, mert nekünk ugye föl kell ülnünk a lóra, akkor is azonnal dolgoznunk kell, amint lehetőségünk van, és át kell menni egy olyan folyamaton, egy olyan kétkedési folyamaton, ami azt hiszem mindenkit el fog érni, kezdőt pálya közepén, pályacsúcson, vagy akár leszálló ágban levő művészt, hogy nem tudja úgy uralni a képességeit, mint eddig. Azért is beszélek róla ilyen részletesen, mert önmagunkkal szemben kell egy nagyon erős türelmet gyakorolni, és mindenkinek meg kell keresni azt az orvost, azt a neurológust, azt a akár sportpszichológust, azt a természetgyógyászt, azt a belgyógyászt, aki ezeket a fogaskereket újra összerakja. Nem szabad eljutni odáig, hogy valaki azt mondja, hogy én már ezt nem tudom, én már erre alkalmatlan vagyok. Egyszerűen arra szeretnék mindenkit biztatni ennek a 3 évados sorozatnak a végén, hogy nem is a pályának a nehézségei a legnagyobb akadály előttünk, vagy a jövőnk előtt, hanem azt gondolom, hogy ez. Azok is szenvednek ilyen tünetektől, akik nem estek át a betegségen, akiknek csak elvonási tünetei vannak, hiszen kiestek a gyakorlatból, nem tudnak előénekelni menni, nem tudnak kurzusra menni, nem jutottak el tanárhoz, nem tudtak előbbre lépni, megrekedtek a pályán, és akkor ott van ez a nagy csoport, akik átestek rajta, van, aki többször is átesett rajta, és azt érzi, hogy bizonyos képességeit nem tudja uralni. Én ez egy vitaindítónak szánom, kicsit furcsa, hogy a lezáró
vallomásos videóm, egy vitaindító, hogy legyünk őszinték, osszuk meg egymással a tapasztalatot, osszuk meg az orvosi tapasztalatot, mert csak ezzel a közös erővel fogunk túljutni ezen a problémán, és nem az lesz, hogy évekre, mint akár egy háború visszavágja ennek a műfajnak a kiteljesedését, amiben mindannyian hiszünk, amit énekművészetnek hívnak. Ezért még lesznek ráadásrészek a videóimban, lesz egy beszélgetés dr. Lénár Ágotával, aki olyan sportpszichológus és a paraolimpiai csapat felkészítője, aki már foglalkozik énekesekkel, és aki osztja ezt a teóriát, hogy az élsport és az éléneklés, tehát a profi szinten való éneklés teljesen ugyanazokkal a problémákkal és ugyanazzal a neurológiai hatásmechanizmussal működik, és mi nagyon sokat profitálhatnánk ebből, hiszen a sportolókat már előbbre jár, hogy a sportolókat hogy segítik abban, hogy minél jobb teljesítményt nyújtsanak. Azt gondolom, hogy most az énekesekre is egy ilyen segítség vár, és ezt szeretném ezzel nagyon megsegíteni, hogy minél inkább beszéljünk ezekről a nehézségekről, és közösen találjunk utat arra, hogy igenis érdemes, és ebből is fel fogunk tudni állni.